háború elején születtem, és a háború után közvetlenül nekünk a családnak is rengeteg gondja volt. Nagy gondok közt éltünk, nagy küszködéssel, nagy család volt. Én meg úgy voltam, hogy olyan 9-10 éves koromig egy idő még az is kétséges volt, hogy életben maradok-e. Tehát ez egy olyan, meg sok időt töltöttem el akkor kórházban, de hát erről mondom, nem szívesen beszélek. Sőt, még az is megtörtént, akkor 2-3 évig idegen környezetben voltam, hogy majdnem elfelejtettem magyarul. Tehát újra kellett ezt a kötődést alakítani. Később Köröső után, ami rendkívül sokat jelentett, és ami azt hiszem, hogy úgy meghatározta aztán a pályámat, ez a Nagyváradi Gimnázium. Ez igaz ugyan, hogy ez az 50-es évek második felében volt, ezt ma már el sem hiszik, hogy akkor is voltak rendkívül jó iskolák, sőt azt hiszem, hogy inkább voltak, mint most. Ez a régi Premontrei Gimnáziumnak az utódiskolája volt, hát inkább matematika, fizika szakra specializálódott, 3 párhuzamos osztállyal működő iskola. Én is ilyen osztályba végeztem. Ezzel óriási szerencsém volt. Tehát az osztályfőnököm, Schwarz Lajos, az ország akkor szerintem leghíresebb fizikatanára volt, és nagyon sokat jelentett nekem, és az osztály is olyan volt, hogy én ugye falusi gyermekként kerültem oda be, de hát úgy fogadtak be, egyébként olyan volt akkor annak a kornak a hangulata is. Tehát nem volt semmilyen eliteskedés, vagy falusi osztálytársaknak, hát ugye lenézés, engem nagyon befogadtak, és nagyon, nagyon sokat épülhettem ott a 4 év alatt, tehát ez felbecsülhetetlen, úgyhogy aztán már ebben jöhettem ide az egyetemre, bár még az egyetem kezdés is elég nehéz volt, mert akkor még mindig nagy gondjaink voltak, és első éven még nem volt ösztöndíjam, még albérletem se volt. Ilyen ágyra járó voltam, aztán másodévtől már egy ilyen kiemelt ösztöndíjat kaptam meg az első éves eredmények alapján, úgy aztán már rendeződtek a dolgaim, tehát úgy, hogy nagyjából 20 éves koromban hát önálló lettem. Akkor a tanszékvezető 20 éven át 52 és 73 közt Márton Gyula volt, aki a dialektológiát, a nyelvjárást tanította, most aztán ő lett az én mentorom. Tehát ő, mondjam így, hogy fedezett fel ilyen értelemben, és diákként is, ugye 5 éves volt akkor az egyetem, dolgoztam is neki, még fizette is a munkámat, mert hát azt is tudta, hogy rászólok, de minden diákot fizetett, akit dolgoztatott. Tehát egyébként nagyon érzékeny volt ezekre a dolgokra, volt olyan diák, akit elvitte, és vásárolt neki téli kabátot, mert látta, hogy a diáknak ezzel gondja van. Úgyhogy nekem ilyen szempontból Márton Gyula később is példaképpen volt, neki mindene volt, a tanszék, a tanítás, diákokat követte, később tanárként is. Na, szóval végül neki köszöntem azt is, hogy 64-ben, amikor nem volt olyan könnyű dolog, kijárta azt, hogy engem kinevezzenek a tanszékre gyakornoknak. És hát ugye utána még itt az irodalomtanszékre Rohonyi Zoltánt nevezték ki 2 évvel később, Gyimes Évát 4 évvel később, 68-ba végzett Éva. Gyimes Évát a nyelvészeti tanszékre, de hát köztudomás, hogy az ő pályája azért inkább az irodalomtudomány volt. Úgyhogy én azt szoktam mondani, és ez valóban így van, hogy én 26 évig én voltam a legfiatalabb tagja ennek a tanszéknek végig, mert utána már egyszerűen befagyott a rendszer. Befagyott a rendszer, általában, tehát nem csak lehetne azt mondani, hogy ebben volt valami magyar ellenesség, de az egész bölcsészkaron ebbe bele lehet érteni egészen kiváló románszakos kollégáimat, akik költők, írók voltak, vagy nyelvészeket, hasonlóképpen angol szakosokat, akik velem egyszerre végezték az egyetemen, ott voltak a tanszéken, de hát ez azt jelentette, hogy ugye a 70-es évek közepére én pontosan 75-ben értem el 11 év után az adjunktusi fokozatot, 76-ban védtem meg a doktori dolgozatomat, előtte 4 évig ilyen gyakornok voltam, gyakorlatilag tanszéknek ilyen ügyintézője, aztán 7 évig voltam tanársegéd. Szakmailag az nem volt rossz, mert egy ilyen tanszéken, mint amilyen a kolozsvári, egy tanársegédnek, egy fiatalnak sokfélét kell tanítania, és ez jó a tájékozódásban. Meg hát tanárként is mindig van, vagy volt az embernek egy alaptantárgya,
Az nekem általános nyelvészet volt, ez egy ilyen első éves bevezető tantárgy, előbb azt szeminarizáltam, aztán előadója lettem a 70-es évek elején, és 75-től meg hát a minisztérium bevezetett váratlanul az országos tantervbe egy ilyen választható tantárgyat, hogy etnológia, általános etnológia, heti 4 órában 2+2, így beosztás, egy előadás és szeminárium, és akkor Márton Gyula még élt, mert a következő évben aztán ő meghalt, 76-ban, ezt rám bízta. És hát ez nagyon jó volt. Később ugye ez volt az egyik, amire építhettem 90 után a néprajz tanszék szervezését, mert ugye ezt aztán tanítottam végig. A szeminárium meg magyar néprajz témákkal foglalkoztunk, szóval ez jó volt. Gyimes Éva meg én mi ketten professzorok lettünk, nagy hirtelen engem tanszékvezetőnek választottak meg, ilyen doktori irányítási jogot is kaptunk mindketten. Mellettem még ott volt professzorként, mellettem, vagy én voltam inkább ő mellette, Szabó Zoltán professzor, aki hát nálam több mint 10 évvel idősebb volt, nekem is tanárom is volt, aztán később nyugdíjba ment, de hát akkor még ott volt professzorként, és hát megnyíltak a nagy lehetőségek, vagy legalábbis én úgy éreztem, és úgy is volt akkor valóban, hogy akkor ősszel, ezt sokan nem is hitték, hogy májusban én már Budapesten bejelentettem, hogy ősszel újra fog indulni 40 év után a néprajzszak, és elindítottam, hogy akkor az irodalomtanszéken, illetve akkor még nem volt önálló tanszék, gyorsan gondoskodni kellett több tantárgynak az oktatójáról, vendégeket hívtam meg, Bukarestből is, Magyarországról is jöttek folyamatosan, meg állandó magyarországi vendégtanárt is kineveztettem, és hát gyorsan ugye 90 előtti években egy évfolyamon 7-8 hallgatónk volt összesen. Teljesen családias volt az egész, tehát minden hallgatóval személyes kapcsolatunk volt, tehát egy kis csoporttal ilyen értelemben jól lehet dolgozni. De hát azért ez egy zárt világ volt, egy olyan oldala is volt ennek, hogy ez többször megtörtént év elején, hogy jött be hozzám első éves hallgató, vagy ketten jöttek általában a fiúk, hogy majdnem sírva, hogy őket most akarják beszervezni, most akarja beszervezni őket a Securitate. Most nekem erről mi a véleményem? És mondtam, hogy egyetlen egy tanácsot tudok adni, gondolkozzanak, most már 18 évesek elmúltak felnőtt módjára. Mert én ha azt mondom, hogy ne vállalják el, akkor lehet, hogy ez lesz az első dolog, amit el kell mondaniuk, hogy én azt mondtam, hogy ne vállalják el. Tehát próbálják meg eldönteni. Most ez nyilván ez rossz volt, meg az, hogy nem voltak kapcsolataink. Nekem szakmai kapcsolataim Magyarországgal, hát ezek ismertük egymást a magyarországi nyelvész kollégákkal, a debreceniekkel különösen, ott egészen fiatal koromban voltam, talán 3 alkalommal nyári egyetemen. És hát levelezni azért leveleztünk meg a tanszékünkre, a könyvtárba, a folyóiratok bejöttek. De ennél szélesebb körű kapcsolatunk nem volt. 90 után egyre inkább apadt az az aránya a hallgatóknak, akik tudatosan készültek arra, hogy ide jönnek, vagy valahova mennek. Most, és azt hiszem, hogy ez azóta is folyamatosan romlott. Tehát, hogy ilyen határozott szándék kialakuljon, és hogy ne az legyen, mint ami szerintem az esetek 90%-ában ma történik, hogy ugye akinek végül sikerül az érettségije, és hát ez nem egy olyan egyszerű dolog, ugye, hogy valaki túl legyen ma az érettségén, mert ez is évről évre csökken. Ugye, hát ezt láthatják a saját nemzedékükben, hogy már a beiratkozásnál beiratkoznak 2-3-4 helyre, hogy hova kerülnek be, ugye? Tehát így kezdődik a felvételi. Utána, ha megvan az eredmény, hogy hova veszik fel őket, akkor eldöntik, nem biztos, hogy mindig azon az alapon, hogy ők mit akarnak, vagy hogy tudnák azt, hogy mi vár ott rájuk. Olyan értelemben, hogy mi az, ami a képességüknek nagyon jól megfelel, az elképzelésüknek, későbbi egzisztenciát mivel lehet megalapozni. Mert az nem elég, hogy diplomám van, élni is kell,
az egyetem után, és különösen aztán, aki tandíjasként kerül be, hát a szülők nyilván vállalják, magukra vállalják a tandíjat, de hát ugyanakkor folyamatosan a szülő is arra gondol, hogy igen, hát ezt a tandíjat fizetem, de ez azt jelenti, hogy megalapozom benne a gyermekemnek az egzisztenciáját. Most ez nem biztos, hogy így történik. Hát én ezt nagyon jól látom. Ebbe az egyetem is hibás, persze, mert sőt az iskolák is hibásak, mert ilyen igazi pályairányítás nincs. Az egyetemeknek egyetlen érdekük van, mert hát ugye minden egyetem egyúttal gazdasági vállalkozó és pénzt akar mindenből, hogy körbejárják, mint ahogy ezen a héten is történik az országot, a mi egyetemünk is, és hát mindenütt elmondják, hogy ez a világ legjobb egyeteme, hogy akkor ide kell jönni, itt minden csodálatos. Tehát egy csábítás van, egy ilyen értelemben van egy reklám. De úgy igazán, ugye én azt is elmondanám, hát most nem beszélek erről, hogy mi az, amit nem tanácsolok egy felvételizőnek se. Jóval kevesebb lehetőség van az igazi specializációra. Pedig hát ugye az a tudományokban nagyon fontos, hogy egy valami témával mélyen csinálni. Itt nálunk hát leginkább arra kényszeríti rá a helyzet az embereket, hogy szélesebb felületen dolgozzanak, és valószínűleg felszínesebben. Ez bizonyára én rám is érvényes, én nem akarom itt ebben mentegetni magam, mindig mondtam azt, hogy milyen boldog volnék, hogyha én úgy specializálódhatnék, mint ahogy látom nagyon sok magyarországi vagy külföldi kollégát, hogy mit csinál. Most ami itt a munkának a sokfélesége, biztos, hogy tehát van még egy dolog, ami az én helyzetem ezt meghatározta. Az, hogy gyakorlatilag én egy bizonyos értelemben egy nemzedéki űrbe kerültem itt 90-ben. Tehát ahogy mondtam, hogy például a tanszéken 26 évig nem neveztek ki senkit. Utána. Ugyanez volt az erdélyi tudományban is. Volt egy nagyon előregedett, nálam jóval idősebb társaság. Tehát itt hosszú ideig úgy volt, hogy ha én írtam valahova akármit, csak megjelent, hogy ki mikor született, én voltam a legfiatalabb. Most 90 után én ilyen középkorú voltam, de az én nemzedékemből alig voltunk. Alig voltunk. Tehát az én nemzedékemből, akik korábban voltak, azoknak nagy része elment külföldre. Úgyhogy aztán voltak a nagyon idősek, őket már egyetemen nem lehetett foglalkoztatni, nagyon sok mindenben nem lehetett bevonni se őket, és voltak aztán, ahogy jött egyre inkább a fiataloknak a hulláma. Most én ebben a köztes helyzetben voltam, és nagyon sok minden, hát bizonyára ezek az akadémiai dolgok is ezért értek így engem, nem föltétlenül azért, mert hát az én rendkívüliségem, hanem egyszerűen az volt, hogy életkorban, meg helyzetben, akkor ez, hát engem találtak meg, tehát nincs ebben semmi olyan különösebb. Hát mondom ezt, hogy sok mindent vállaltam részben emiatt. Most, hogy a konfliktus és a vita, ugye végig volt, hát mindig vannak ilyenek. Az egyik, mikor én a tanszék építkezést és az egyetem szervezést, általában a Kolozsvári Egyetem szervezését elkezdtük, már a magyar oktatási résznek a szervezését, vagy felfuttatását, vagy megerősítését, de az én tanszéki szervezésemet is, akkor úgy látták például a Bolyai Társaságban, tehát én a Bolyai Társaságnak nem voltam aktív tagja. Ők úgy gondolták, hogy ha én néprajzot indítok, vagy nagyon megerősítjük ki a mai egyetemi keretben a magyar oktatást, az csökkenti az önálló egyetemnek az esélyét. Tehát jobb, ha mi nem csináljuk ezt. Én azt mondom, rendben van, mi várhatjuk az önálló magyar egyetemet, de az, aki ősszel felvételizni fog, ő nem várhatja. Neki felvételizni kell. És nekem meg kell teremtenem lehetőleg a helyet és a lehetőséget arra, hogy ő jöjjön tanulni. És ez volt az egész egyetemben. Tehát én az, hogy ugye hát az önálló egyetemre azóta is várhatnánk. És amit lehetett, fejlesztettünk, de ott az is elakadt, kétségtelen a Babes-Bolyai magyar oktatási részlegének a fejlesztése, úgy 2006 körül eléggé elakadt, de ezt most nem részletezem. Emiatt is voltak konfliktusaink, többek között nekem a saját rektorommal, ugye Márga rektor úrral, akivel kezdetben nagyon jól együtt dolgoztunk mindaddig, amíg ő miniszter nem lett, sőt még a minisztersége alatt is, ami nekem tulajdonképpen segítség volt, hogy ilyen minisztériumi bizottságokba kineveztetett. De hát akkor ott, amíg miniszter volt, addig sok minden kiderült róla. És hát utána, amikor visszajött, mert hát ugye gyakorlatilag 20 évig ő vezette az egyetemet,
És hát lehetett látni, hogy elakad itt hát egyfajta önállósítás a magyar oktatásnak olyan értelemben, hogy legyen valami pénzügyi önállósága, legyen valami önállósága abban, hogy kiket vesznek fel a különböző tanszékekre, hogy pályáztatnak. Na most ez nem ment. Ez akkor nagy viták voltak, és 2006-ban volt egy utolsó nagy vita a magyar vezető kollégák, akkor még tanszékvezető voltam, és az egyetem vezetősége úgy együtt volt, ez egy ilyen 4 órás nagy vita volt. És akkor a magyar kollégák engem kértek meg, hogy én legyek ilyen szóvivőjük, vagy valami. Hát én azt tulajdonképpen nagyon élveztem, és annak az volt az érdekessége, hogy ott volt minden dékán az egyetemről, ott volt az egyetem vezetőség, és láthatóan én úgy éreztem, hogy meggyőztünk, vagy meggyőztem gyakorlatilag minden dékán, kivéve a 2 vezért. Így meg nagyon sok mindent rossz nélyen vettek, amit én akkor mondtam, úgyhogy végül később, amikor utoljára találkoztunk Márka rektor úrral, ő azt mondta, hogy én nagyon sok kárt okoztam a Kolozsvári Egyetemnek. Hát ugye ez olyan értelemben igaz, hogy én folyamatosan azt mondtam el, külföldön is, Magyarországon, itt is, ami a realitás volt az egyetemen, az oktatás tekintetében, és a magyar nyelvű oktatás tekintetében. Ugye az egyetem magát mindig ennél szebbnek akarta láttatni. Én meg ebben nem álltam be az egyetemnek olyan jellegű reklámozásában, ami nem felelt meg a valóságnak. Az, hogy a 90-es évek végén, tehát amikor én tanszékvezető voltam, ott karitanácsban benne voltam, de hát ez nem kellett benne lenni, mert látszott kívülről is, hogy itt az egész egyetemi rendszerben, oktatási rendszerben egyre inkább a pénznek van jelentősége. Tehát, hogy az szűri meg a hallgatókat. Az nagyon jó, hogy nem volt ilyen társadalmi szűrő, vagy politikai szűrő, de ez megint nagy méltánytalanságokhoz vezetett, és vezet mind a mai napig. Ez ugye? jutott el ahhoz, hogy kezdeményezője legyen a Nyilas Miklós? Igen, tehát én akkor többször tartottam előadást, különböző alkalmakkor, és volt egy ilyen, a Szapiencia, akkoriban indult egy nagy konferencia volt itt, a Diakóniai Központban, és akkor újra a statisztikákkal én elmondtam, hogy itt milyen gondok vannak, hogy nagyon sok tehetség vész miatt, hogy hát ezt most az állam áthárította a szülőkre, ugye, az oktatásnak a költségeit. És hát itt volt akkor ezen a konferencián egy nyelvész kolléganő Budapestről, az Ékis Katalin, aki hát ugye eléggé ismert a szakmában, meg az akadémiai körökben. Most ő, miután visszament Budapestre, mindjárt írt nekem egy levelet, hogy hát ezt nem lehet így hagyni, valamit tenni kell. Hát mondtam, hogy én egyedül nem tudom, de ketten megpróbálhatjuk. És hát akkor végül elindult, és most már 16 támogatási év van mögöttünk. Ennek is megvan a maga története. A lényeg az, hogy ugye a Nyilas Miki Egyesület, meg ez a program, ez a tehetséges, rászoruló, tehát olyan értelemben nehéz helyzetben levő diákokat segíti 7. osztályos koruktól most, egészen az egyetemig, vagy van, akik még úgy látom, most vannak olyan támogatók, akik még egyetem után is támogatni akarják a régi ösztöndíjasukat. Tehát a hátrányos helyzetűeknek a hátrányos helyzetét kellett itt enyhíteni, és kell, mondom, mert itt ez egy olyan dolog, hogy itt a hazai oktatásnak ez a szegregált jellege, hogy egyre inkább, ahogy a társadalom polarizálódik, kialakul az elitiskoláknak a csoportja, és ami azon kívül van, tehát itt ugye nálunk, akik szakiskolába járnak, általában szegregáltak, hátrányos helyzetűek, külvárosi iskolák belvárosiakhoz képest szegregáltak, most nem beszélve magyar anyanyelvű cigányokról, meg a falusi iskolák, teljesen azt mondom, hogy tönkrement a közoktatásban, tönkrementek a jó falusi iskoláink, és ennek nagyon sok olyan áldozata van, hogy ugye tehetség mindenütt van. Tehát itt az, aki úgy gondolja, hogy csak a Kolozsvár központjában születnek tehetséges gyermekek, ez nagyon téved. Mert a tehetség nagyjából egyformán oszlanak meg a születés tekintetében, csak utána aztán az esélyek nagyon különbözőek lesznek. Tehát ez motivált engem. Tehát ez nekem egy nagyon fontos dolog az életemben, teljesen egy civil dolog, hogy
Ugye folyamatosan a világ minden részéből ott van a honlapunkon a támogatók világtérképe, az ösztöndíjasok világtérképe, illetve az nem a világtérkép, mert az itt van Erdélyben, hogy kiket támogatunk, most újabban Kárpátalján is van egy kis kihelyezett programunk. És hát ebben ez azért jó ez a program, mert ez semminek nem volt alárendelve, tehát nincs állami felügyelete, nincs egyházi felügyelete, elkötelezettsége, magunk alakítjuk, a támogatók annak alapján, amit csinálunk, megbíznak bennünk, mert nagyon a bizalomra épül. Ugye megvan ennek tehát az, hogy ez egy tiszta program, és egy tiszta programként ez alatt az idő alatt több mint 2 millió eurót juttattunk el erdélyi hátrányos helyzetű tehetséges gyerekeknek. Én csak azt érzem, hogy 10 000 magyar egyetemi hallgatónak Kolozsvár kellene, hogy nyújtson valamit, akár szálláshelyekben is, akár diákszállóként is. Hát itt egy katasztrófa volt, és szerintem most is azért, hát akinek pénze van, az itt valahogy elboldogul az albérletekkel. Tehát volt olyan diákunk, hogy bejött, és 2 hónap múlva az egyik legtehetségesebb diákunk szénmonoxid mérgezésbe meghalt egy rossz albérletbe. Az embernek voltak ilyen tapasztalatai. Most itt egy ilyen jó kollégium azért sokat segíthetett volna, akár több száz férőhelye. Tehát ez Kolozsváron meg lehetett volna csinálni, és segített volna a hallgatóknak. Na, de ezen túl vagyunk. Az ember nem jó, ha ilyenkor fényezi magát, meg nem is erről van szó, de ez... Tehát az egyik az, hogy itt a ilyen kárpát-medencei régiók szintén, vagy kisebbségi régiók, hogy Kárpátalja, Felvidék, meg Vajdaság, meg minden, meg a magyarországi, tehát ezeknek a régióknak már a szakmai összekapcsolásában, vagy a nyelvi mozgalom összekapcsolásában én úgy gondolom, hogy hát a jelenlétemnek volt valami szerepe és van még mindig, mert én ezekben így részt veszek. A másik, ami szintén nagyon fontos volt, hogy hát ugye ami talán minden kitüntetésnél a legnagyobb volt, hogy 2004-ben engem az akadémia tagjává választott a Magyar Tudományos Akadémia. 2005-ben tartottam a székfoglaló előadásomat. Most 2006 őszén úgy döntött az akadémia egy ilyen rendkívüli közgyűlésen, hogy a Magyarországi Területi Bizottsághoz hasonlóan, Magyarországon már nagyon régóta van 5 területi bizottság. Miskolci, Debreceni, Veszprémi, Szegedi, szóval összesen 5 van, most nem számolom, hogy mondtam-e 5-öt vagy nem. Annak a régiónak az akadémiai ilyen csoportosulását jelenti ez a területi bizottság. Akkor eldöntötték 2006 őszén, hogy először, Magyarország határain kívül először itt Erdélyben szintén területi bizottságot hoz létre az akadémia. Tehát, hogy kilép Magyarország területéről. És hát akkor ennek volt már olyan alapja, hogy ez korábban megtörtént, hogy ilyen külső tagokat már a 90-es évek elejétől befogadott, tehát avattak, mondjam így, a Magyar Tudományos Akadémia tagjai váltak, történészek nagyobb számban. Tehát, hogy volt, emlékszem, 19 ilyen erdélyi külső tagja az akadémiának. Most nem részletezem, a lényeg az, hogy hát ezekre kellett építeni itt ezt a területi bizottságot. Meg van olyan is, hogy külső köztestületi tag, akinek van tudományos fokozata, az akkor az akadémiánál regisztrálja magát, tehát az egy egyszerűbb dolog ez a köztestületi tagság. A lényeg az, hogy akkor 2007. januárjában Vízi Szilveszter volt akkor még az elnök az akadémiának, akkor kaptam tőle egy levelet, hogy hát felkér arra, hogy kezdjem el ennek a területi bizottságnak a szervezését. Én a 90 előtti időszakomat, de én általában ilyen etno-előtagú nyelvészeti diszciplinákat, tantárgyakat tanítok, illetve azzal foglalkoztam, mert részben tanítottam is, de a kutatásaim ilyenek, most ebben benne van összefoglaló névvel, ami 90 előtt volt, hogy etnolingvisztika, de ennek vannak speciális területei, amivel én külön foglalkoztam, sőt úgy érzem, hogy most az ember ezzel nem erre vigyázni kell, de hogy valamennyire úgy tartják számon, hogy valamennyire az én nevemhez kapcsolódik. Az egyik ilyen, hogy etnoszemantika, itt nálunk etnoszemiotika, etnobotanika az teljesen, mert tulajdonképpen az megint egy olyan dolog volt,
éppen Szilágyi tanár úr mondta nemrég, ő szerkesztette ezt a 85-ben megjelent nagyobb etnobotanikai könyvünket, az Ember és Növényvilág című könyvet, hogy hát úgy gondolja, hogy ez egyik legnagyobb mondjuk szakmai érték, vagy szakmai teljesítmény, amit én Szabó T. Attila biológus barátommal, aki a nyelvész professzor fia volt. Tehát én vele dolgoztam akkor, hát 15 évnél talán hosszabb ideig, illetve még mindig kapcsolatban vagyunk mi Attilával. Tehát mind ilyen etno valamilyen, ez a lényeg az egésznek. Sőt, olyasmi is volt, amit ugye most ennek az évnek az elején jelent meg Keszeg Vilmos tanár úrnak egy ilyen tankönyve, hogy a beszélés néprajza. Na most annak idején én kutatni nem kutattam különösebben, de én vezettem be. Tehát én ezekről már előadtam akkor abban az időben, meg írtam is az itteni szaksajtóba. Úgyhogy, de mondom, az, ami folyamatosan velem volt, s mai napig, ez így van, hogy mert később aztán, később 90 után is folytatódott, de itt a doktori dolgozaton volt, mind a kettő kalotaszegi téma, az etnobotanikai monográfiánk is, meg ez itt én a hímzés terminológiáról írtam, ezek tulajdonképpen ilyen, hát ennek a nyelvi része, vagy a nyelvészeti része, ez ilyen, hát dialektológiai, tehát nyelvjárástani természetesen, de itt a kultúrával nagyon szoros összefüggésbe. Ennek ez a lényege, mert az etnoszemantikába, etnoszemiotikába itt kultúra és nyelv kapcsolata, tehát ez foglalkoztatott engem folyamatosan. Most 90 után ez az előtag valamennyire megváltozott, mert olyan nyelvészeti kérdésekkel foglalkoztam, amelyek most már szocioelőtagúak. Tehát szociolingvisztika, és ebben nagyon sok minden beletartozik a szociolingvisztikába. Kétnyelvűség kérdése, nyelvi kölcsönhatás kérdése, ugye ezekkel részben korábban is foglalkoztam, és ez most együtt folyik itt ilyen kárpát-medencei hálózatban, ebben a termini hálózatban. Most ami még nekem, ugye ez egy ilyen külön vonulata, úgy érzem én is, az életemnek is fontos témája, mondjam így, a magyar nyelv és irodalom oktatása, tehát a közoktatás. Ezt egyetemek közül kevesen csinálják. 80-as évek elején, hát akkor itt nagyon tevékeny volt a Tanár Továbbképző Intézetben Kuszálik Piroska, nevű docens volt, tanárnő. Neki ez volt a foglalkozás. Na most ő keresett meg, hogy elindítottunk egy ilyen a magyar nyelvirodalom oktatásának, azt nyugodtan mondhatom, mert később is így tekintettük, hogy ez egy reform volt a magyar nyelv és irodalom oktatásában. És én akkor az első kötetet, az első tankönyvet vele írtam meg, ez 81-ben jelent meg, itt van, következő évben ennek a módszertani kiskönyvét is megírtuk, és utána a következő, tehát ez volt az 5. osztályos, következő évben a 6., 7., 8. tankönyv. Ezeket, a többieket aztán volt tanítványaimmal. Most ezek a tankönyvek aztán, ha jól emlékszem, 96-ig itt használatosak voltak, tehát 90-ben nem kellett kidobni, és tulajdonképpen csak a Ceausescu fényképét kellett kiszedni belőle, egyéb baj nem volt. Tehát a szövegekben nem volt olyasmi, amit kifogásolni kellett volna. Valaki munkásságának nem az a legfontosabb fokmérője, hogy most ilyen külföldi vagy nemzetközi értékelési szinten milyen pontszámot kap, hanem hogy annak van-e itt ebben a mi világunkban valami érzékelhető, hát valami lenyomata, valami, hogy legyen, mert ha nem, hát akkor az tényleg mindegy, hogy valaki New Yorkba tudós, vagy hol tudós, mert hát akkor, ha olyan a témája és meg minden, az nagyon szép, az ember büszke arra, hogy milyen jeles fiatalok is vannak tényleg most a világ minden részében Erdélyből. Az én tanítványaim közül is, meg részben az én gyermekeim közül is, tehát ez úgy rendben van, de hát az ember itthon, egy ilyen területi bizottság, meg akadémia, meg eme, meg minden, tényleg azt kell, hogy nézze, hogy ére itt valamit az, amit csinálunk, vagy nem ér. 15 évig dolgoztam rajta. A moldvai szótárral. Most a moldvai szótárral az volt, hogy itt a 40-esek végén ez jól ismert, hogy volt egy olyan nagyon biztató légkör, hogy Moldvába magyar iskolák indultak.
egészen felszabadult minden, nagy jövő állt mindenki előtt. Ezek az akkori tanszéki professzorok, Szabóti Attila, Márton Gyula, azt mondták, hogy na, ki kell használni ezt a lehetőséget, és nagy terepmunkát kell végezni Moldvába. Magyar nyelvi anyagot kell gyűjteni. De velük mentek néprajzosok is, tehát többek között Kós Károly is ott gyűjtött velük. És ez tartott, ennek tulajdonképpen az egyik konkrét célja az volt, hogy Csángó nyelvjárás atlasza. Most, hogy ennek mi a jelentősége? Ez egy többszörösen fontos nyelvi anyag. Erről azt lehet mondani a moldvai magyarnak a nyelvi anyagáról, hogy ez egyúttal egy nyelvtörténeti anyag is. Részben ugye a moldvai magyarok régi csoportja, az a régi erdélyi nyelvhez tartozott, amit ma úgy mondjuk, hogy mezőségi. A másik rész az a székelynek egy régi nyelvi anyaga, nem annyira régi, mint a másik. Tehát ez a kétféleség van benne, kétféle nyelvi anyag, hogy székely meg nem székely, mert hát ők úgy vannak ott együtt, vagy úgy kerültek Moldvába itt a 800 év alatt. Úgyhogy ez ebből a szempontból nagyon jó, és hát egy olyan magyar területi nyelvváltozatról van szó, amelyik tehát rendkívül archaikus, különleges, nyelvi kölcsönhatás tekintetében különös, kultúrájában különös. Na most egy szótár nagyjából ezeket összefoglalja. Hát egy szótár se hiánytalan, meg nem hibátlan, de én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy én végül ennek sikerült a végére jutnom. Most mondom, ebben az anyag úgy van benne, hogy ami volt a század elejéről kevesebb anyag, a század közepéről a legnagyobb, amit a tanszéki anyag volt, és a század végéről szintén most már a néprajz tanszéki gyűjtések, ugye itt a Táncos Vilmos volt egyébként az egyik lektora a szótárnak, tehát ő még folyamatosan aztán felhívta a figyelmet, illetve jelezte a saját anyagából, hogy mi az, amivel én még pótolni tudom. Látható, hogy nagyon sok elismerés ért, ami számomra ebből az a lényeg, hogy ezeknek 95%-a szakmai elismerés. Ez egy lényeges része a dolognak. Van benne állami kitüntetés, és valóban is elég magas rangú. Az, hogy Körösének díszpolgára vagyok, hát ez azt jelenti, hogy én ugyan eltávolodtam eléggé a szülőfalumtól, de aztán az utóbbi időben egyre gyakrabban jártam haza, és azt hiszem, hogy a szakmai munkásságomban, ha nem is kimondottan Körösfő, de Kalotaszeg eléggé benne van, mint terep és mint nyelvi anyag. Úgyhogy hát azt hiszem, hogy ezt értékelte itt a szülőfalu, de hát mindig mondtam, hogy van nekem olyan kitüntetésem, ami nem jelenik meg semmilyen listán, és ami maradandó számra, hogy hát egy olyan 15-20 évvel ezelőtt emlékszem, Kézdivásárhelyen egy üzletből kenyeret vásároltam, jövök ki, és ismeretlen elárusító nő utánam szaladt, hogy tanár úr, aval nem mehet, most hoztak friss kenyeret. Most ez a friss kenyér díja, mert én nem ismertem ezt a hölgyet, de hogy ez megtörtént, ezek az ilyen közvetlen, és mondjam, most, hogy ő ismert engem, vagy tudott róla, nem is az az ismertség, hogy az ember nagyon népszerű, vagy nem népszerű, de hogy mégis az egyszerű emberekben is, tehát van egy ilyen kivált egy ilyen gesztust az, hogy hát én ott gyakran megfordulok, meg hogy hát valami tud arról, amit én egyáltalán teszek.